Sziasztok, Zozóka vagyok. Játszani fogunk a Gone Home játékkal. A címből már ki fogjátok találni, hogy mi lesz benne a titok, az újrajátszás lényege. Az az, fiúk, hogy... Mert akkor itt is elmondom. Hogy a kommentárral fogjuk... engedélyezem a kommentárokat a játékon belül, és csak a kommentárokra koncentrálva végig megyünk a játékon. Tehát nem fogom végigjátszani most újra az egész játékot, hiszen már volt a csatornámon végigjátszás róla, teljesen felesleges. De a kommentárok miatt végig megyünk újra a játékon, mert imádom ezt a játékot. És imádom a kommentárokat is benne, ahogy fölépítették a kommentárokat. Mert megtudunk sok mindent a játék fejlesztőséről, és megtudunk sok mindent a készítőkről, és az akkori Amerikáról. És ez engem letaglózott. Szóval kommentárok engedélyezése. Nem fogom az ajtókat kinyitni, tehát minden marad alapon. Úgyis ugye, hát én nagyon sokszor végigjátszottam ezt a játékot, és tudom már, hogy kell menni. Meg hogy kell majd tovább jutni. De ugye az elejét azt kénytelen vagyunk megnézni, azt nem nyomom el természetesen. És igyekszem úgy menni, ezért nem nyitom ki az ajtókat, ahogy a játék ugye megköveteli, és így fogjuk elolvasni a kommentárokat. És meghallgatni őket pontosabban. Hi, Mom. So I got my ticket home from Europe. I get back on June 6th, but it's a really late flight because that was the cheapest, so it gets in at midnight. But don't worry, I'll get a shuttle from the airport so you don't have to pick me up. Like, really seriously, you don't have to. Okay, so, love you. See you soon. Bye. És Last Prophetnek köszönjük szépen, hogy rászánta az idejét és lefordította nekünk a kommentárokat is. Oké. És akkor, hát nem is tudom, kezdjük talán ezzel. Hi, I'm Steve Gaynor. I'm the co-founder of the Fulbright company. We made Gone Home. I was the writer and designer, and thank you for taking a look at our commentary mode. Whenever you find an icon like the one you just clicked on, you can find out a little bit more about the game. I want to thank everybody who's added commentary. Janman and Carla, my co-founders of the company, Kate Craig, our 3D artist, Chris Remo, our composer, Sarah Grayson, the voice of Sam Greenbrier, and Corin Tucker, the lead singer of Heavens to Betsy and Slater Kinney and other awesome bands. So thank you, everybody, and enjoy commentary mode. És azt kell mondanom, hogy időközben nekem itt a YouTube-on megtaláltam a zenéket, tehát a kazettákon hallható zenéket, ezek a punk zenéket. És fel is raktam őket. És itt a játékon belül tök jó hallgatni, mert megadják a hangulatát. Amiről végső soron szól a háttérben a játék. Na. Következő. So, Christmas Duck. Christmas Duck, is a fan favorite. He's kind of a mascot, I guess, and I think that's partly because it's a weird concept, a Christmas duck, and partly because it's like the first unique thing that you encounter in the game. It's kind of personified as a little character, but the thing is, Christmas Duck was not planned. When we were starting the project, we didn't have a 3D modeler, because Kate came on a couple months after we started, and we needed a bunch of 3D models, and so I was just going through the
the Unity asset store. So I was going through the list and saw this Christmas duck, and I was like, what is that? Okay, and I grabbed it, and we used it as like a test object just to set up the system where you can grab stuff and carry it around. And then I ended up saying, all right, we got this Christmas duck, I'll hide the key under it. And instead of replacing the free model with a totally different thing, just made a real version of it. And Carla modeled it, and Kate textured it, and we kept him in the game. And we're glad, because he's everybody's little friend. Good old Christmas duck. Amihez tartozik egy easter egg is, de azt nem akarom elmondani, utána lehet nézni, majd akit érdekel, az nézzen utána. És ugye itt a játékfejlesztés, hogy mennyire bonyolult, sokrétű, hosszadalmas egy játék fejlesztése, hiszen tényleg, tehát, hogy ha mindent és ugye indie játékról van szó természetesen, hiszen a Gone Home indie játék. És mindent neked kell csinálni. Programozás, ugye Unity-ben készült a játék, de programozás, ugye ez különféle asszettek, zenék, 3D modellek, textúrák, blablabla. Bla, bla, bla. Nagyon hosszadalmas basszus. Még pár embernek is, hiszen ezt pár ember csinálta. De egy embernek meg legfőképpen. Oké. Hát ez zseniális. Mondtam biztos a játék elején, mikor játszottunk, hogy engem már csak ez a csarnok, ez hal, vagy nem tudom, hogy hívják ugye angolul, ez lenyűgözött, mert imádom az ilyen házakat. Viszont szinte mindent ki kell nyitni, mindent föl kell kapcsolnunk, hiszen a fiókokban ugye találhatunk ilyen kis kommentárokat. The Goodfellow High School jacket and the logo generally is a reference to the logo for Minerva's Den, the section of Rapture that DLC takes place in, that we worked on together. But we didn't want to make it look exactly like the owl logo from that game. We wanted it to be, an homage or a reference or whatever. Yeah, so we decided that since this is a Pacific Northwest school and town and setting, that we would go for some native style representation. And let's see. Well, actually, we were struggling with it for a little while because we wanted. At first, I was saying, just make it look like a very 90s looking school mascot logo illustration that's just cheap that maybe one of the students did or something, and the direction wasn't good enough, and we didn't really have a good enough example to work from. And then Kate actually came to visit. Oh yeah, that's right. And she suggested, oh, what if it's like a Pacific Northwest Native American style approach, and that really just clicked and made total sense. És ez volt a harmadik, és ez azért fontos, hogy én ezt írjam, és jegyezzem, remélem, hogy eszembe lesz, mert összesen 68, ezt fölírtam, összesen 68 ilyen kommentár van a játékban, elrejtve, és ugye ezeket meg kell találni, hiszen az a célom, hogy akkor minden kommentárt megtaláljunk. Én már megtaláltam, erre is van egy, hogy nevezik ezt, achievement, kupa, mi van a Steamen, gyerekek, nem tudom, mindegy. Tehát, hogy én már megtaláltam az összeset, de ez is egy játék a játékon belül végső sorom. A Harvey nagybácsi, akkor ezt megmutatom, az ugye ő. Ja, illetve az utalás, Rapture, BioShockról van szó, és ott vettek részt, gondolom. Most nem tudom melyikben, hogy a BioShock, a Rapture, mert ugye a BioShock 1 és a 2 is ugye Rapture-ben játszódik. Ugye a harmadik rész, aminek nem is úgy volt, hogy 3, hanem mit tudom én, mi volt a címe, az már ugye nem. De ugye Rapture, tehát a BioShock játékról van szó.
Yeah, the biggest purpose of the card was, yeah, to say, oh, Sam is 17, you know, if you look for this thing. But there's so much, we need so much handwriting in the game, especially for like one-off characters that you don't see their handwriting more than once. And we knew we needed a birthday card from some member of Sam's more extended family that you were never going to hear from again. And so I was like, okay, it could be her uncle. And as an Easter egg, kind of like wink and nod thing, like, we're fans of, you know, the Looking Glass legacy of games and Deus Ex and Dishonored, and so I got in contact with Harvey Smith, who is the lead designer of Deus Ex and the co-creative lead of Dishonored, and asked if he would just write on a piece of paper, "Happy Birthday, Sam," from Uncle Harvey, and he just took a picture with his cell phone. And like 5 minutes after you asked him. It was amazing. He was just like, yes, I will do this immediately. Yeah. It was the best. I think, yeah, he took a picture with his cell phone, and it was really cool. Harvey's a great guy, and I love his games, and we're, you know, super honored to have his signature in the hub of the Greenbrier House. Hell yeah. Ja, és már mosolygok is. Annyira jó sztorik vannak benne. És ugye ezt nem is gondoltam volna, mint ahogy egy csomó olyan dolog van, easter egg, akkor mondjuk így, amit egyáltalán nem gondoltam volna. Kíváncsi leszek. Ezt majd ugye, amikor fölmegyünk. Várjátok, miről szól amúgy? Jó, megnézhetjük ezt akár most is. Mert nem történet specifikus. Hello, my name is Kate Craig, and I was creating a lot of the environment assets for the game. Not all of them, some of them I had help with, which I'll touch on a little later, but most of the stuff like the walls and the floors, some of the larger pieces of furniture were my doing, and I'm going to be talking about some of the environmental storytelling aspects in Gone Home. I feel like I would be remiss if I didn't mention the work that my wife Emily Carroll did on the project. She did the house title image that we've used for our wallpapers and for the start screen of the game. She did the loading cassette tape, and she did the maps in the house. And actually, Carla made a font out of her handwriting because we wanted something that was just a little bit spooky, maybe a little ominous, but something that sort of suited the tone of the game. And I was really glad to be working with her, and I was really glad that the other guys were too. We had a really good time. And people have responded quite positively to her title screen, which is something that I really appreciate, and I know she does too. Igen, tehát majd erről a vonalról majd még bővebben is szó esik, egészen pontosan ugye a leszbikus vonalra gondolok. Jó, menjünk erre, mert ugye ott azon az ajtón nem tudunk bemenni. Mondjuk itt megnézhetjük, hogy van-e a fiókokban bármi. Aztán elfeledkezem róla. Ezt nem tudjuk kinyitni. Oh man, mom handwriting. We went through a lot of different moms for handwriting. A lot of different moms contributed handwriting for our game. At first, let's see, how did we do? What were we doing at first? I think I just did it and it wasn't great. And then we had Emily do it, but her handwriting was used so heavily in other parts of the game that we had to find someone else. And I think we actually had Yaman try to do it for a while before he was Dad's handwriting. And then we got Yaman's mom, and she was ideal for it. Really good mom handwriting. Yeah. Erről van szó. Ja, bocsánat, írnom kell, sorry.
Sötétben borzalmasan nehéz lesz, mert ugye fél homály van most nálam, általában mindig, amikor játszom. De, bocsi, ezt nézzétek el nekem, tehát jegyezni akarom, írni akarom. Oh. Hi, I'm Chris Remo, the composer on Gone Home. In my commentary tracks, I'm going to be talking a little bit about what went into creating the original music soundtrack for the game. Gone Home is an unusual game, musically speaking, in that it consists of two distinct music soundtracks. The one of those probably more frequently commented on is the collection of licensed Riot Girl songs that the player finds in Sam's cassette tapes strewn around the house. The other one is the original music that accompanies the player's undirected exploration of the house and underscores almost every one of Sam's audio diary recordings. When Steve first asked me to do music for Gone Home, I was really excited about it, but there are almost no parameters for what that meant in terms of format or scope. Having played an early build of the game, I started by just doing a few musical sketches with no real regard for length or usage, mainly consisting of vintage electric piano sounds like Wurlitzers and Fender Rhodes. I chose those instruments because I wanted sounds that would feel at home in the era of the game. The Twin Peaks soundtrack used a lot of Rhodes, for example, but would also blend into the background and not share much tone in common with the abrasive Riot Girl guitars. Some of the instrumentation and ideas changed from those first sketches, but they also contained one of the main themes that ended up accompanying Sam's arc throughout the final game. És gondolkodtam azon, hogy megveszem külön a játékhoz tartozó audiót, tehát hogy külön meg lehetett venni, ugye, mint ahogy sok játékhoz, de nem, játékon belül tök jól hangzik, viszont játékon kívül nem tudom hallgatni. Játékon kívül jobban tudom hallgatni például a kazettáknak, tehát a punk zenét. Az is még jobban megy. No. Hi, this is Corin Tucker from Heavens to Betsy. Oh. And Heavens to Betsy was a band that formed in 1991, actually. And I actually got the idea for joining a band when I moved to Olympia, Washington, and became a fan of the music scene there. And it seemed like everyone was in a band. So I decided I was going to start a band too. But I didn't actually start the band until I went home after the first year of college. I went back to Eugene, Oregon, and my high school friend Tracy Sawyer and I started playing music together, and that was the beginning of Heavens to Betsy. So I had told, with my big mouth, I had told all my friends that I was going to start a band. And the summer of, I think it was 1991, my friend Michelle Noel booked the International Pop Underground in Olympia, Washington. And she helped organize a night at the convention called Girl Night. And it was all women musicians. So she called me and said, hey, let's get you on stage with that, you want to play the show that I'm organizing. This totally new band that had never performed before. I mean, we had never performed ever any kind of music. Got invited to play this big show at the Capitol Theater in Olympia in front of all of our musical heroes, right? Everyone from K Records, all of Fugazi was there, all of Bikini Kill was there. This music that I was a huge fan of. Suddenly, that was our very first show, the very first Heavens to Betsy show. And we were terrified, but we did it, and people loved it, and it was, it changed my life forever that night. Közben eszembe jutott a srácok, hogy lehet, hogy itt a videó alatt majd berakom a YouTube linkeket a zenékhez, tehát a kazettás, tehát a punk zenéhez. Még egyszer mondom, hogy meg kell hallgatni, nekem sem a kedvencem, tehát hogy így... De el tudom képzelni mondjuk azt, hogy amikor elmegy az ember valamilyen koncertre, például a barátnőjével, és egy ilyen koncertre, és akkor iszol, meg mit tudom én, akkor még jó is, érted? Hát akkor minden jó. De igen, tehát, hogy nem az én stílusom, no. De jó, mert érdekelt. Ez a fénykép, ez ugye érdekes.
Mert ugye nincsen ráírva, hogy ki ez, de ugye De Soto. Tehát ugye ez a másik lány, ugye, aki nincs kommentálva, végső soron. Őróla szól. Hát most nem tudom már, hogy mentem be. Szerintem majd ide utoljára, tehát majd ide majd később, akkor menjünk be ide a üres, nyitott nappaliba. Ez a Role Model, ez is egy együttes. Kár, hogy nem a Heaven's Betty-nek találtuk még a kazettáját, de mindegy. Ugye van sok helyen természetesen Heaven's Betty-ről is kazetta. Na, ez érdekes lesz. So these are all the VHS tapes, or most of them, in the house. And these in the TV room are from they only belong to Dad and Sam, because Mom has some VHS tapes, but they're up in the bedroom. And you can tell Dad's because he writes in a big, heavy, all caps style handwriting. And Sam does not. So, contrary to popular opinion, the X-Files tapes are not Dad's, they're in fact Sam's. With stuff like JFK yes. has an obvious dad interest, and some of the other stuff that we put in there was very much like, what is a dad movie? Yeah. You know, what is a, if, when we were growing up, for instance, like, what is a movie that our dad or a neighbor's dad would have? So stuff like The Andromeda Strain or Moonraker, it's just sort of like, yeah, dads love that shit. Yeah, dads that were born in the 50s were super into that kind of stuff. And then some of it was, you know, stuff that we liked or remembered from when we were growing up. Like, you will know that Carlo was involved in making this game because Beetlejuice and RoboCop are on a VHS tape. That's most of what you need to know about Carlo. That's true. Right there. Imádom. És ugye én mikor játszottam a játékkal, és ugye kiszúrtam a X-aktákat, akkor természetesen ugye én ezt szintén az apának tulajdonítottam, miközben tényleg, tehát hogyha megnézzük, várjátok, hogy kell legugolni? Tehát hogy igen, tehát hogy mások más az írás, X-akták, GFK, még a toll, vagy a filc is más. Ugye ha azokat megnézzük, amiről most beszéltek. Tehát imádom, és még plusz dolgot megtudtunk erről. És ugye az X-akták még azért is érdekes, mert ugye egy nagyon jó sorozat volt, ugye 2 vagy 3 mozifilm készült belőle. Mozifilm most így idézőjelbe téve, de hát azt hiszem moziban is megjelent. Tehát moziban is meg lehetett nézni. Mert tényleg, tehát hogy ugye, hogy itt van egy szellemvonal is ugye a játékban. No. Fú, basszú gyerekek, csináljuk meg azt, hogy mielőtt rákattintok erre, én fölírom, hogy ez hanyas, mert mindig elfeledkezem róla. When you're putting like lamps and stuff around a house, one thing that you have to deal with is plugging them in. And something that always annoys me about level design in games is when there's some lamp or piece of electronics that would have to be plugged in because it doesn't run on batteries, but it doesn't have a cable because video games. And so, since a big part of the point of Gone Home is the specificity of the house and the believability of all the details, because of that, Steve himself. I spent some late nights with my meager Maya skills modeling custom cables for each of the things that's plugged in so that the cables actually run from the TV or the lamp or whatever to an outlet in the wall. It is a really good detail. I think that I'm proud of you for getting that in there, Steve. That's important. Yeah. Ha páran nem tudjátok, mi ez a Maya, az egy 3D animációs készítő szoftver. Tehát például, most nem tudom, hogy mostanában mit használnak, de régebben filmeknél használták ugye 3D animációs trükkök elkészítéséhez.
Igen, és akkor... This is a severe weather warning. The Northwest weather. My name is Sarah Grayson, and I do the voice of No. Sam Greenbrier in Gone Home. Végre. Currently based out of Portland, Oregon, so right around where the Fulbright company is from, which is part of, I guess, how this all came to be. I started doing voiceover work probably about 4 or 5 years ago. It's been a bit of an on and off journey because I also have had regular 9-to-5 jobs that whole time. So I always get excited when I see video game auditions come across because it's always been something that I wanted to do and really excites me because I'm a video game fan myself. So there was an audition that came across that at the time was entitled Dear Diary, and it had this wonderful description about being this sort of 16, 17-year-old girl. Not too much detail about her, just that she was new to her school, new to this place she was living, and her sister had moved away. So she was sort of writing out her thoughts as if she was talking to her sister. So most of the time, I'll stand up at the mic when doing auditions. But for this one, I thought, well, no one's actually going to read their diary standing up. Like, this is kind of you write your diary while lying down in your bed or, like, sitting cross-legged on the floor or whatever. So I ended up having to pull the mic down, sat on my couch, legs crossed, got nice and cozied up in, like, my pajamas, and started reading it. Basszus, zseniális, és ez is lenyűgözött, tehát, hogy így... Boone County. Érted, én most így a nulla hozzáértésemmel, ugye esetleg úgy csináltam volna, hogy leülök ide a számítógéphez, a monitor elé, ugye itt vagyok a székben, és akkor elkezdem felolvasni. Miközben lehet, hogy tényleg nagyon fontos az, hogy a szituációnak, a helyzetnek megfelelően olvas föl valamit. This is a severe weather warning. The Northwest Weather Service reports high winds and torrential rain conditions affecting the following counties: Erre raktam. Austin County, Boone County, Dawn County, Tacoma County, Basszus, and Wistaria ez County. komolyan. Residents are Szerintem strongly urged úgyse to stay tudjuk in fölvenni az teljeset, tehát ez nagyon hosszú. Flood conditions are Hogy expected majd at lower ránézem, hogy biztos, hogy mindenhez raktam el. De már mint hogy biztos, hogy mindent följegyeztem el, amit rákattintottam. Most of the bookshelves in the house are filled with undifferentiated books. I mean, they're not undifferentiated, but they're low detail because, God, it would be an entire dev cycle's worth of work to actually do plausible spines on every single book. That would kill us. And then to repeat a whole bunch of books would also be sort of terrible and not be very plausible. So we had chiefly unlabeled books or books in which the labels have been rubbed off due to age, etc. And we had a few individual books that were more precisely and specifically named. The way that we did the books in the game is we made like 3 or 4 of these clumps of books that have, the generic spines on them. They're just sort of filler books. They're kind of like what would be in the bookshelves of like a lawyer's office in a in a cheap lawyer's TV commercial or something. Where they buy them by the foot and whatever. Yeah, and then we took 1 or 2 clumps and retextured them to all have specific readable spines on them, and then I just took those clumps and broke them up and scattered the individual books around in different bookshelves in the house, so that hopefully I think every bookshelf has at least one unique book in it. That might not be true of everything in the library since there's so many bookshelves there, but I guess I should say every or almost every bookcase had at least one unique book in it that never repeated, to kind of split the difference of, okay, they're not all generic, but also we can't afford to make them all unique, and we didn't want to have any repeat in an obvious way. So
that was our strategy for trying to not do any of the things that we wanted to not do. Azt nézem, srácok, hogy szerintem nem fog egy sehol sem azt mutatni, jelezni, hogy megtaláltam az összeset. Mennyit találtam meg, bocsánat. Itt sem látok. Semmi utalást. Jó. Tehát igen, tehát nekem kell ezeket jegyezni. Sam's story slash school assignment called The Menstrual Cycle, a novella, is kind of a fan favorite. We've found like a lot of people have enjoyed it a lot, and it's one of those weird things where it wasn't planned. Like it was, let's see, I had decided that I wanted Sam to have done like some homework, and I thought sex ed homework would be interesting because sex ed is a weird class in high school to be in, and so I Google searched for an actual sex ed assignment, and the assignment is a real sex ed assignment that is given out in like the Pacific Northwest, like Seattle. I think this is technically from the Seattle School District website that I got this from. So I found this thing which I didn't come up with, that I was kind of presented with, and I think I had been reading some stuff about like cool female spies in World War II, or like saboteurs, that had been part of like the French Resistance and stuff like that, and so that's why the history book is next to the sex ed assignment. The intended implication being Sam was doing history homework and sex ed homework, and the history unit was on World War II, and so kind of as a fuck you to all of the annoying assumptions implied by the sex ed assignment, she wrote this story about a woman in the war who was more interesting than her menstrual cycle, like that is a person, but while fulfilling the requirements of the thing. And yeah, it ended up being this really kind of strange juxtaposition of concepts that ended up saying a lot about Sam, I think. Imádom ezt a történetet is. Na, erről van szó. Fussátok át a szemetekkel, jó? Nem fogom ugye elolvasni. Addig én iszok. Ez szerintem egy tök aranyos sztori. Igen. This is our old-timey record that we got from archive.org, source of all good things. It's by Adrian Rollini when he was with apparently the Taproom Gang. The song is entitled Got a Need for You, in case you can't read it, but you should be able to read it. And the duck I found on the internet. Adrian Rollini I got into him when I was on Bioshock 2 and helping source the soundtrack for that. And illetve gondolom Bioshock 1 és 2 is. 40s big band stuff, and Adrian Rollini was one of the ones that I really liked, and so it was cool to be able to revisit that. És erről eszembe jutott az, hogy én imádom a Bioshock 1 és 2-t is. A 3-ban még nem játszottam, nem kérdezzétek, hogy miért. Nagyon sokan azt is szeretik. De talán azért, mert engem sokkal jobban megfogott a Bioshock 1 és 2-nek a környezete, ahol játszódik. És sokszor elmondtam már a játékokban, amikor szóba került. Szerintem legalább 5-ször. Tehát tényleg sokszor.
hogy mennyire imádom Jules Verne-től vagy Julius Verne-től a Nemo kapitányt. És ez is egy nagyon érdekes ugye, sztori. Kicsit hallgassunk bele. Somehow I always knew that someday we'd be through. Bocs, ezért a hangja. Ezt lehet, hogy nem kellett volna így belerakniuk. És ugye eszembe jutott az, hogy a Bioshock 2 ugye hallgattam, és mennyire rohadt jó zenék voltak benne. És ugye megrendeltem, és kihozták a játéknak a, hát most nem tudom milyen néven futott, de gondolom Collector's Edition változatát, mert ugye adtak hozzá egy CD-t, audio CD-t, és egy ilyen régi bakelit lemezt is. És én meg voltam arról győződve, hogy a bakelit lemezen legalábbis a játékban hallható ilyen régies, mint például ez, zenék lesznek. De nem, ott is a játéknak a környezeti zenéi voltak rajta. És basszus, és az nekem nem tetszett. Azóta mindig megpróbálok utána járni, hogy amikor én meg akarom venni egy játéknak a zenéjét külön, ha csak nincs benne ugye a játékban, akkor az mit jelent? Mert nem biztos, hogy azt, amire én gondolom, vagy vártam. Ó, nem már. Többet nem lehet felvenni. Na, hát akkor itt nincs, úgy nézem. One of the best bits of advice was actually from the Fulbright team before going in to do the first recording. And it was a suggestion that I should watch some episodes of My So-Called Life, which was great because I'd watched them all when when they were actually on. It was one of those favorite shows my sister and I would sit down and watch every week. And so going back and watching them was definitely not a hard chore to have to do. So I basically went through all of the episodes I could find online in a couple of days. So it was a bit of a sudden binge watch of My So-Called Life, but it was great because I think watching My So-Called Life was a nice reminder of what a more natural presentation of a teenager is. So it was really, I don't know that it would have gone as well had I not done that. És bizony, azóta én megnéztem ezt a sorozatot. Igazából egy évad, két évad, jól emlékszem. Hú, basszus. Tehát ezt már nagyon régen néztem meg, és kiment a fejemből, de azt hiszem 2 évad. Vagy egy vagy 2 évad, jó? Maradjunk annyiban. És akkor nem tévedek nagyot. És basszus, tényleg jó. Tehát, hogy tényleg, ha valaki szereti ezt a játékot, akkor annak javaslom, hogy szerezze meg azt a sorozatot. Ott volt a neve, My So-Called Life, vagy mi volt ugye. Fönt van az interneten is, de a torrent oldalakon, magyar torrent oldalakon is fönt van. Hát legalábbis én, amit szoktam nézni, ott fönt van, onnan töltöttem le, és magyar felirat is van hozzá. Ugye, akinek nem kell a magyar felirat, az természetesen sokkal könnyebb helyzetben van, mert lehet, hogy akár még a YouTube-on is fönt van. Most így hirtelen nem tudom. Valahogy meg lehet találni, az biztos. Ugye nagyon-nagyon-nagyon sok kamaszoknak szóló sorozat van már azóta. És azokat is érdemes nézni, de igazából tényleg az a sorozat az, ami ide illeszkedik. Tehát hiába mondanék most ó basszus, a HBO Maxon, vagy Go-n, vagy mindegy, HBO-n megy most egy sorozat, és ugye az a kamaszokról szól, most nem jut eszembe a címe,
És azt is lehetne nézni, csak hát az nem érzem olyan szerves résznek, mint részének a játékbannak, mint azt a sorozatot, amit itt mondtak. Jó van. No, mindjárt több lesz. Jó, meg lesz, itt lesz. Majd visszajövünk. Ó, ezt oda nem lehet most visszarakni? Általában ugye mindent így vissza lehet rakni. So here's one of Dad's pulpy JFK books. He's now moved on from primary sources to theories about how JFK was killed. However, this one purports to contain the truth. Yeah, the publishing company is a doofy inside joke because, you know, there's Harcourt Brace, the publisher that exists, and so I was trying to think of a good name for a publisher, and being a big nerd, I immediately thought of Harcourt Fenton Mudd and how he basically sounds like a publishing company, so... You have to say who that is. No! Alright, fine. He's an awful character from Star Trek. Original Star Trek, which is called Mudd's Women, and also there's another one whose name an episode I can't remember for some reason. I'm Mudd. Ah, fuck! Yes, okay. Thank you. It's a Star Trek reference. You did it, Carla. What? Hát én meg szerettem a Star Trek-et is. Mindig hozzáteszem be, a Star Wars-t is szerettem persze. De igen, egyből így levágtam, hogy mi ez. A Star Trek eredeti sorozatról beszélnek, itt szerintem, igen, itt biztos. Ott, én úgy emlékszem, hogy 2 epizódban is volt a Mudd. De a Mudd női, igen, az volt az első. És én úgy emlékszem, hogy akkor az eredeti sorozatban 2-szer volt a Mudd, 2 epizódos sorozat, tehát 2 epizódban is volt. És ami érdekes, hogy annyira érdekes karakter volt, hogy most a Star Trek Discovery-ben is visszarakták Muddot. Ami érdekes, mert a Star Trek Discovery, a Star Trek idővonalon, a Star Trek TOS, tehát az eredeti sorozat előtti időkben játszódik, nem is tudom, hogy pár évvel. Hiszen a Star Trek Discovery az akkor játszódik, amikor a klingonokkal... Hát jó, ez is érdekes, mert ugye a Star Trek na hát jó, ebből látszik, hogy mekkora nagy Star Trek kocka vagyok. Tehát a Star Trek Enterprise, ott is már ugye bejött a Klingon vonal. Nem akarok többet mondani róla, mert hát ha valakit érdekel. És megnézi, ne adj Isten, ezek után a Star Trek-et. Ne a tossal kezdjétek, ennyit tudok mondani, gyerekek. Ha valakit érdekel, hogy milyen Star Trek-kel kezdje sorozattal, akkor elmondom neki, de ne a tossal. Jó? Mert az nagyon régen készült, az 68-69. És... Na de viszont a Star Trek Enterprise-ban is behozták meg a Klingon vonalat, és az azért érdekes, mert a Star Trek idővonalon az a legkorábbi Star Trek történet. Utána ugye jön a Star Trek idővonal, a Star Trek Discovery, ami a TOS előtti időkben játszódik, nem is tudom, hogy 20 vagy 30 vagy 50 évvel, amikor ténylegesen megismerkednek a klingonokkal. És ugye volt a TOS, amikor már természetesen már ott voltak a klingonok, mint már háborúskodásban álló faj, ugye a Földdel, vagy a Föderációval. És igen, tehát hogy a Star Trek Discovery-ben is volt Mudd rész. És azért lehetett benne, mert akkor tényleg, igen, tehát hogy 5 vagy 3, 4, 5 vagy nem tudom hány évvel ezelőtt lehetett, indulhatott el a Discovery. Az a baj, hogy nem tudom pontosan, basszus, mert ilyeneket nem jegyzek meg. De biztos, hogy akkor nem 50 évvel ezelőtt, hiszen akkor a Mudd az sokkal... Szerintem akkor még nem is élt Mudd. Mert most a TOS-ban nem is tudom, olyan
40-es, 50-es figurának néz ki, és ugye a Discovery az biztos, hogy nem, tehát akkor mit tudom én, akkor tényleg ilyen, nem tudom, 5 év, mondjuk akkor, jó? Jó, akkor ez megvolt. És ugye tényleg, tehát, hogy így nekem így nem igazán jött ez le. Tehát, hogy ezt itt tök jó, hogy így fölhívták rá a figyelmemet. Hogy ez a könyv, ez igazából ez egy Star Trek-es easter egg. Jó. Ó! Pillanat. Lehet, hogy inkább strigulát kellett volna húznom, basszus. Mint hogy itt betűvel kiírom. Arab számokkal, hogy hol tartok. The doors were actually one of the hardest things in the game to get working correctly, and I know that there's still some bugs existing with the doors, actually. But it's a surprisingly hard problem, which is why most video games just have doors that kind of slide away into nothingness or open in strange ways or don't, let you interact fully with doors. But of course it's in a house like in Gone Home, a realistic house. It's important that everything be as natural as possible. The one concession we made to video gaminess is that the doors all swing both ways, which never happens in a real house. But it's necessary to prevent the player trapping themselves in some strange state. Igen, és hát ezért is láttátok, hogy amikor ugye bemegyek, és mondjuk így becsukom magam után, és kinyitom, ugye akkor tényleg mint egy lengő ajtó működik. Tehát nem egy normál ajtó, úgymond. Kis viccelődés. Here we have Fresh Magazine, which is a synthesis and pastiche of Sassy Magazine, which if you haven't looked at it or if it wasn't, something that you cared about in the early 90s, it was very feminist and strongly individualist and actually gave good advice. It was actually really good. Anyway, so yeah, this is the type treatment, the super grungy type treatment is totally indicative. That's how it used to be. Oh yeah, and amusingly, of course, our cover model is Rachel, Steve's wife. I had to make her put on this awful light pink lipstick and do the 90s-ist stuff imaginable. And she did it. It was your idea to put a braid in the front of her bangs? Yes. Yeah, it seems like... Congratulations. Oh, thanks. Jaj, de nagyon vicces ez is. Ezt majd visszanézem, remélem, hogy látható lesz majd a szöveg, ha nem, akkor legfeljebb újra veszem ezt a részt, és akkor bevágom ide. Hát erről van szó, csak ugye ezért tüntettem ezt el, mert így a magazinról volt szó, és akkor itt látjuk. Oké. Jó, ezt 0451. Ja, hát, jó, erről is van szó, így van. Tehát erről is van szó. Inside of this file folder, you find the first combination code in the game. This code goes to Dad's locked filing cabinet, and it's 0451, which is a bit of a tradition / in-joke amongst. I mean, it's not really an in-joke. It's just an internal reference amongst this lineage of games that hark back to immersive sims that are kind of first-person exploration games that started with Ultima Underworld and System Shock, and 451 was the
the first key code in System Shock, and then it was also the first key code in System Shock 2 and Deus Ex and Bioshock and most recently Dishonored. And yeah, I've personally worked on a couple of games that had 0451 as the first code in them, and we were really adherent to the tenets of the interactive model and kind of the principles of design behind those games when we were designing how Gone Home works. And so to maintain that tradition, we also made it the first code in our game. And you made it the tattoo on your arm. I also got a tattoo of 0451 because it is sort of a symbol of this certain philosophy of game design that's important to me. And yeah, this writing, Breaking Canon, is in Emily's handwriting. Emily's handwriting is technically only in the font that exists outside the game. She doesn't actually do the handwriting of any of the characters, but yeah, I had her write 0451 in her very distinctive handwriting, and then I got a tattoo of it and figured I would use that source image as the image that you find on the inside of this folder here. Eszméletlen jó történet, jó sztori. És nagyon szerettem a In the Game the Movie című filmet. Pontosabban ugye dokumentumfilmről van szó. És hogy ott is, tehát, hogy biztos, hogy nagyon sok olyan indie játék van, ahol csak így, mint én mondjuk, nekiállok és csinálok mondjuk valami játékot, eldöntök, hogy csinálok egy játékot. Igen ám, de basszus, tehát, hogy látszik, hogy az olyan fejlesztők, akik érdekes módon a Fez fejlesztője az pont nem ilyen, aki szerepel a játékban, de például a... Basszus! De gyorsan akartam mondani, és nem fog eszembe, érdekes, hogy a Fez meg eszembe jutott. Akik a Binding the Isaac-ot is csinálták, a basszus, és van... Nem már, a hús, hogy van angolul? De nem Flash, de én nem arra gondoltam, basszus. Na mindegy. Az In the Game the Movie-ban ugye van egy játék, talán eszembe fog jutni a neve, csak most úgy kiment a fejemből, hogy hihetetlen. És hogy ott is, tehát, hogy eszméletlen aprólékos fejlesztések és tudatos dolgok, és hogy már ott is már ugye több játékot tervezett az a srác, és mert ugye már nem a programozóról beszélünk, és hogy itt is, tehát zseniális, hogy így, tehát ez a srác is már, meg a csapat is ugye dolgoztak játékokon, tudták, hogy milyen fejlesztés, tehát hogy fejlesztünk egy játékot? Hogy az tényleg jó legyen, hogy annak legyen egy eszenciája, legyen egy lelke, egy szíve, most bármiről is beszélünk. Na, zseniális. 0451, jó? Ah, igen, és akkor jól emlékeztem, hogy itt van egy... Ezért kell mindent megnézni, srácok. One of our favorite movies is The Apartment, which was directed by Billy Wilder, and it starred Shirley MacLaine. Nagyon-nagyon régen láttam én ezt a filmet. It's from like 1960, and it's basically what Mad Men is, except actually from that time. Yeah. It's super good, and there's this weird, like, kind of humorous vocal tick that some of the executives in the movie have, where they will refer to something like, they'll say like, "We're doing quite well dividends wise," or something, and Shirley MacLaine's character is named, her last name is Kubelik, and one of the executives at different times says something like, "So how are you getting along Kubelik wise?" So anyway, super deeply buried Easter egg reference in joke. We made the law firm Kubelik and Wise that prepared Oscar's will
just as a little wink and nod, a little hardcore Fenton. Quite Steve. But yeah, The Apartment. You should watch it. It's damn worth. It's totally worth your time. It's a really good movie. On nice ones. Yeah. Jó. Igen. Hát ez aztán nekem, értitek? Tehát, hogy ez hogy jött volna le? Sehogy. Egyrésztről én a legényeket borzalmasan régen láttam, és szerintem... Jó, biztos, hogy többször adták a tévében, és lehet, hogy többször is megnéztem, de max. Kétszer. Olvassátok el, hogyha érdekel. Jól van. Mert ugye ez erről szól. Jó, és ha minden igaz, akkor így most ezzel a résszel, gyerekek, végeztünk is, és ki kell menni vissza ebből a szánkból. Mert mondtam, hogy megpróbálom úgy végigvinni a játékot, ahogy én emlékszem, hogy végigvittem, és akkor szerintem itt is lesz vége ennek az első résznek. Hiszen nagyjából 1 óránál járunk, szerintem pár perc híja, és ha jó, ránézek egy papíromra, ha mindig az, akkor 20-at fedeztem föl. És akkor innen fogunk folytatni, megyünk fölfelé. Mert ugye itt lent, ott nem volt sehol kommentár. Jó? Ezt ugye elolvastuk, és megyünk fölfelé. Oké. Ugye ez a játék is furcsán ment. Hiába van az, hogy mentés és kilépés mondjuk a főmenübe. Furcsán ment. És lehet, hogy a kommentárokat szerintem egyáltalán nem is menti el, illetve meg inkább akkor van itt is úgy mentés a játékon belül, hogyha fölvesszük a szinkronos naplójegyzeteket. Ugye? Jó. Na, tehát innen fogjuk folytatni, hogy fölmenjünk az emeletre. Ott is az emeleten, ha jól emlékszem, akkor a titkos járatokon kívül minden szobát be lehet járni, tehát vannak ott majd titkos járatok. Én már ugye fejből tudom, de azt most nem fogjuk kinyitni. Tehát, hogy a felső emeletet igazából teljesen be lehet járni, és majd jövünk vissza. Talán még a kódra is emlékezni. Most emlékszem a Kétinek a szekrénynek a kódjára. Most emlékszem aztán, hogy majd legközelebb fogok emlékezni, majd kiderül. De most is imádom ezt a játékot. Imádom. Egyszerűen nagyon jól eltalálták a hang, és szerintem egy játékban talán tényleg a hangulat, a design, ezek a legfontosabb elemek. Persze tönkre tehetik, ugye, ha bágolsan lefagy, de hogyha egy játék úgy egybe van, technikailag is, akkor nagyon-nagyon-nagyon fontosak ezek az elemek szerintem. És hozzá lehet, hogy majd mutatok is pár érdekes indie játékot, aminek nagyon furi grafikai stílusa van, de borzalmasan jó a hangulata, és még körítettek hozzá egy valamilyen történetet. Gyerekek. Jó? Tehát, hogy az a tervem igazából, hogy most így szépen leállunk a hosszú végigjátszásokkal, és ilyen rövid videók lesznek, ameddig bírom szusszal. Köszöntem szépen a figyelmet, jók legyetek, vigyázzatok magatokra, sziasztok!